Az elmúlt napokban sorra jelentek meg a hírek válogatott úszók, edző, illetve klubváltásairól. Csütörtökön a nyíregyházi sportcentrumi sajtótájékoztatót tartott, amelyen kiderült, hogy a londoni, illetve riói olimpián is szereplő ifjúsági Európa-bajnok, ifjúsági olimpiai bronzérmes Stankovics Anna Miskolcról Nyíregyházára igazol. A 25 esztendős versenyző párját a Hübner Nyíregyháza a Bursaszknál elnöléti edzőként dolgozó Szollár Gergőt követve került a szabolcsi megyeszékhelyre, ahová elmondása szerint ismerő közé érkezett. Szurovcsák Ivettel már régóta a medencébe versenytársak vagyunk, hiszen ugyanúgy a mellúszó számokba versenyzünk, de nagyon örülök, hogy közben elmondhatom azt, hogy egyben a barátnőm is Ivett, úgyhogy tényleg ő volt az első ember, aki tudott arról, hogy Nyíregyházára jönnénk. Gyönyörű az úszoda, tényleg minden adott egy jó felkészüléshez, úgyhogy örömmel csatlakoztam az itteni klubhoz. Urbin Tamás szakágvezető szerint a két mellúszó rivalizálása jó hatással lesz mindkettőjükre. Bár az olimpián nem sikerült kijutni a B szintjével, én még mindig az első számú mellúszó, mert ő az olimpiai, vagy az országos csúcstartó 50 méter mellen, tehát az ővé a legjobb idő. 100 méter mellen közel van ahhoz a váltókban, folyamatosan a szövetségi kapitány döntés alapján, vagy ő, vagy egy másik mellúszó hölgy ússza. De én azt gondolom, hogy ha megkapja azt a lehetőséget, hogy minden edzésfeltételt, sportszakmai feltételt biztosítunk neki, akkor még jó pár évig jól tud maradni a mellúszó mezőnyben az élen. Motivációban nincs hiány, a párizsi olimpiára kvalifikáló versenyek másfél év múlva kezdődnek, de addig is akadnak feladatok. Azután, hogy kiderült, hogy a tokiói olimpián nem vehetek részt, tartottunk egy hosszabb pihenőt, hogy kipihenjem az elmúlt 5 év fáradtságait, mert hiszen azért tényleg nagyon hosszú felkészülés volt. Úgyhogy a következő időszakban felkészülési versenyek jönnek, közöttük ugye a októberi világkupa, de a fő cél az a jövő tavaszi világbajnokság lesz. Az október 7-én kezdődő világkupa versenyen Stankovics Anna mellett Szurovcsák Ivett, Hatházi Dóra és Barna Bianca képviseli a nyíregyházi színeket. Előtte a hétvégén egy 10 fős csapat a törökországi Belekbe utazik, ahol 10 napon keresztül edzőtáboroznak majd Urbin Tamás irányításával.